Sziamát, üdvözlök mindenkit! A mai videóban ellátogatunk Costa del Adehen található Siam Parkba, ami hát tökre véletlenül, de egymás után 10 évig a világ legjobb aquavirgyének volt választva. Szóval ha már itt van, akkor a Dubai után szabadon nézzük meg, hogy ez mit tud. Itt is lenne. Ott a tenger, meg a házak, meg egy ilyen kicsi dombon, és furra ilyen tájföld témájú, szóval bele is illik. A témánkba, ugyanis pár héten belül már ott leszek Tájföldön, szóval legalább megnézzük előre. Szóval, ha új lennél a csatornán, akkor mindenképpen iratkozz fel, hogyha érdekel majd Tájföld, Sri Lanka, Vietnám, és még mi egymás. Na de, nézzétek! Itt is volnánk. Alapból már az egész bejárat szerintem elég pofás. Szerintem ez sokkal jobb, mint a dubai egy eddig. Buenos días. You can go through. Thank you. Na, hát akkor ez meg is volna. Elég, ha csak online megbeszítik a jegyet. 42 euró, ha csak a Siam Parkba jöttök, tehát ebbe az Aquavirgbe, és 74-ért lehet megvenni, hogy ilyen ikerjegy a Siam Park plusz a Loro Park, ami egy ilyen brutál jó állatkert, mindennel, oda is megyünk majd, én ezt vettem, csak oda majd holnap. Na, amúgy halljátok, ez egy csoda ez a hely. Bejöttem a kapun, már is csoda. Nézd meg, ott úszkál, ott úszik egy kis fóka. Ó, meg ott is. Várjátok, megpróbálok valami közelebbi felvételt csinálni nektek róla. Hát ezek nagyon édesek. Nagyon-nagyon édesek. Tök jó, hogy kettőt raktak be, és nem csak egyet. Gondolj bele, egyedül lenne, milyen szar lenne. De az ott rohadt jó. Ilyen kis táj, nem tudom, taverna szerűség. Ilyen táj elefánt. Egyébként ezt én nem is vágtam, ezt a Siam Parkot, hogy ez táj. De hát ezek szerint az. Most egy dolgot már is lehet, hogy elrontottam, mert nincs lokerem szerintem. Itt van a market, azt már aztán megtaláltam. Figyelj, ide tényleg ide hozták Tájföldet. Ezt fogjuk látni nem sokára. Pár hét, pár hónap. Ah, és itt a locker. Na szóval, ez a parknak a jele, ez a Siam Park. Tehát amúgy már az jó, már ez a jel jó. Amúgy nézzétek meg, így szarrá égtem egy ilyen 10 perc alatt. Egyébként még annyi, így a információkról, hogy adnak ugye kulcsot 7 euróért lokerhez, ami szerintem elég jó. Hát a Dubajban 20 euró, ugye? Szóval gute price. Sokkal olcsóbb ez a hely, mindenestül 20 ezer forint ide bejönni lokerrel. Dubajban meg 55. És szerintem ez a hely amúgy hát ég és föld hangulatilag, ég és föld. Na, még ilyen homokos tengerpartot is csináltak ide, te. Ez mi már? De mondjuk ez az elég hülyén van kitalálva, hogy innen behordod a homokot a lábaddal. Nem? Nem, ez kicsit érdekes, de hát bazeg, mekkora ez? Mekkora ez? Na nézzük. De hideg ez a víz, de hideg. És ott meg van egy ilyen templom, táj templom. Itt a bár,
Baszki, nem látok. Nem látok, csak itt meg nagyon nem tudsz szemüvegbe lenni, ha csúszkálsz. Hú! Hát ez a fehér, itt ez a minden fehér nem nagyon segít. Azt a mindenit. De hát nézzetek körül. Dzsungel, érted? Dzsungelbe vagyunk. Itt látjuk, hogy hogyan is van az egész park. Hol vagyunk? Itt. Ja, hát akkor a konkrétan a legeslegszélén vagyunk, minden erre van. Hát akkor menjünk fel egyenesen. És akkor ott már lesznek csúszdák. Ó, most kaja is van, de. Nem is drágák. 10 euróból megkajálsz. Kurva jó, ez kurva jó. Thank you. Na, én nem még eskü nem csúsztam. De ez kemény lesz ez a csúszda. Halljátok? Ez nagyon kemény csúszda lesz. És ilyennel kell menni. Hú, de ember. Gondolom itt is mindenhova ilyen csilliárd éveket kell majd várni. Egyébként tényleg minden apró kis részletre odafigyelnek. Még az ilyen kis hülyeségek is ilyen táj ezért kapnak mintázatot. Hát igen, ez itt a sor vége. Valami ilyesmi lesz ez a csúszda. Már nagyon sok sikongatást hallottam. Ez de így megy majd le. És előrefele kell majd néznem. A fejemmel lesz valószínűleg a kamera. Máshogy nem fogom nagyon tudni fogni. De ez szerintem kemény lesz a sikolyokból szólva. Most indulnak. Na, de nézzétek meg! Remélem, sikerült látni valamit. Kemény volt. Amúgy nem is volt olyan sok idő a várakozás, ilyen kb. 10 perc. Azt mondom, hogy az teljesen okés. Na, de most így kicsit felébredtem ettől a víztől. Na. Let's go! Szereztem ilyet. Amúgy mennyivel jobb, hogy ide nem kell se papucs, se ilyen különleges zokni, mert nem forró a talaj. Pedig amúgy meleg van, tehát teljesen jó az idő. Jó igaz, nem 45 fok, mint Dubajban. Ez a Jungle Snakes, vagy pedig a Volcano. Ja, meg van a Dragon. Nézzük meg ezt a dzsungel kígyót. Aztán megnézzük még a többit is. Tényleg az esőerdőbe járunk. Így tudom csak vinni. Sorry, full dark? No, open. Okay, thank you. Ho. Láttok valamit? Juhú! Jaj! Azt hittem, ott kiesek, bazzeg! Jaj te! Na ez, de kurva jó, itt még a kamerával se baszakodnak, annyit mondod, hogy rakjam fel a fejemre. Szóval, király, remélem jól láttatok mindent. Na hát akkor nézzük ezt a vulkánót, hogy így tényleg lávával fogok-e fürdeni. Lávába fogok el lecsúszni. Na, az kemény lenne, az menő lenne. Ha beleraknám a kis ujjamat, azt... Psss! Volt kis ujj, nincs kis ujj. Dzsungel. De azért az kemény, hogy ott fent meg ott vannak a házak. Erre látnak rá. One. Three.
mit láttatok olyan? Láttatok egyáltalán bármit? Úgy látom, itt is van ilyen vízben átmenős, de óriás hal van, nem tudom mennyire látjátok, de óriás hal. De ott kéne felmenni, de baszki, ott van a Power, Tower of Power nevű hely, de hivarakva nem lehet felmenni. Ami, hát, már bocsánat, de hát ez a legjobb tower. De lehet csak most nem, lehet másik oldalról kell menni, mert úgy látom azért emberek csúsznak. De hát ezt nézzétek. Azért erről menő lenne lecsúszni. Még nagyon hasonló volt Dubajban is. Az a Poseidon Tower, vagy mi volt a neve? Ja, várjunk meg egy csúszót. De egyébként túl sok minden nem nagyon látsz bent, szerintem, mert akkor a víznyomás szemedet telenyomja vízzel. Átsuhansz a vizen, az fasza, de nem látsz semmit. Cserébe 3 órát kell sorba állni valószínűleg. Vannak ilyen szép lifeguardok is. Az is tartozik az élményhez. Hogy azért milyen jó fák. Na itt adják a kajcsit. Na, megvan a kis tálcánk. Milyen jó salik vannak. Hot dog. Úgy látom, ez úgy működik, mint... Burger is, de jól néz ki. Tűnik ez úgy működik, mint mondjuk az IKEA-ba, hogy bemész, magadnak kiveszel mindent, aztán a végén meg kifizeted. Na, szerintem ilyen curry bokot. Olyan tésztával. Hello, with pasta, please, this. De jó illete van ennek. Még kókuszos. Coconut. Very good. Sí. Muy bien. Muy delicioso. Gracias. Egy ilyen dorádát. Na hát végül nem bírtam ki, még egy ilyen gyümitálat is hozzácsaptam. És így a sörrel együtt mindent fizettem 16 eurót. Mennyi mondjuk? 6000 forint. De ugye az szerintem az rohadt jó. De nézzük ezt a tésztáskát. Nem tudom mennyit láttok, de azért szerintem jó, hogy ha már táj témá jó hely, akkor próbálnak ilyen táj kaját is adni. Ilyen táj éttermeket. Mennyire várom már, hogy ezeket zabáljam ilyen $2 tájföldön. Hú, de jó ez. Esküszöm nektek, ez a hely. Most kicsit ilyen még nagyobb kedvet csináló tájföldre. Esküszöm, még jobban van kedvem venni. De úgy meg láttátok, hogy konkrétan árulnak mindent. Hamburger, hotdogot, szárnyat, mindent, salátákat. Még egyébként nem feltétlenül kerül 16 euróba amúgy a kaja. Meg lehet kajálni itt amúgy ilyen, tudom, 5 euró volt talán egy hotdog, 7 egy hamburger. Szóval
saláta ilyen 4,5-5. Szóval, ha nem akarsz 16 eurót elköltani belőle, akkor olcsóban is meg lehet kajálni. Nézzük a vitamint, mert az is nagyon fontos, hogy legyen itt erőnk csúszdázgatni. Ez olyan sárga, mi lehet ez? Szerintem ez papaja. Még életemben nem ettem papaját, de szerintem ez papaja. Mert nem ismerem az ízét. Na ez melon. Sárga dinnye. Nem tudom, látjátok-e, de ott, pont a napon, még kis izé is van, ilyen kis állat, ilyen fekete tyúkszerűség. De most annyira tele vagy. Most egy picit muszáj pihennem. Ezért addig megyünk a lusta folyóval. Ugye valami ilyesmivel. Muszáj vagyok, mert ki tudja, utána lehet, hogy rossz vége lenne egy kis hányás vagy valami, hogyha most így telehassal belemennék egyből valami giant csúszdába. De ez most nagyon lassú lesz. Legalább majd láttok pár ilyen jó kis vágóképet valami zenével, hogy én itt pihengetek. Ha utazásodhoz olcsó és megbízható oldalt keresel repjegyhez, szálláshoz vagy autóbérléshez, valamint ha késed, per törölték a járatod és szeretnél akár 600 euró pénzvisszatérítést kapni, akkor lesz meg a linkeket a leírásban. Na de ez de jó már, hogy egyszer csak vége lesz ennek az ilyen lassú folyónak, és lesz ott előttünk egy ilyen csúszda. Sorry. Hello. Na ez ilyen extra szűkös. Extra szűkös ez a csúszda. Ilyen bukkanókat is vettek bele, bazeg. Itt vannak a halak. Ja, és ebbe csúszik át az a pályaszállal. Na de, elég volt ebből a lassú riverből. Te menjünk valami izgibb csúszdákra. Na hát, ahogy láthatjátok, itt áll a sor. Erre a giantre, erre az óriásra. Ami egy... Hát ez amúgy érdekes lesz, ez azt hiszem nem is volt Dubajban ilyen, majd meglátjátok. Csak hát... Sor! Ma fent is volna. Mindjárt eljövök. Amúgy se volt csak idő, kb. 15 perc. Fullosan jó. Ha nézzük a medvét. Let's go! Na ez giant! Úgy látom, imádják ezeket a hagymákat. Meddig fogok én ebbe keringeni? Hát ez ugyancsak fenomenális volt. Csak azt az egyet nem szeretem, tudod, amikor így teletölti az orromadba az meg a víz. Az nem olyan jó. Kis sárkányok. Ja, szóval kicsi. Hú, de hideg. Szóval kurva. Én mondom, tényleg itt nem tudjátok elképzelni, ha még nem volt a Tenerife-n, de annyira éget a nap, hogy
beszarás, tényleg beszarás. Én nem értem, hogy itt ezt hogy csinálja. Na megyünk, most megnézzük ezt a zingát. Nem tudom, elég fura, fura helyen vezet itt fel az út, de reméljük jó lesz. Van még egy 3-4 olyan csúszda, amit ki szeretnénk még próbálni, ami biztos, hogy jó. És amúgy már csak 2 óra van a zárásig. Az nincs olyan sokáig nyitva sajnos. 6-kor ugyanis bezárt. 10-kor nyit, 6-kor zár. Nem úgy, mint a dubai, hogy azt hiszem 9 vagy 9:30-kor nyit, és valamikor így 10-ig nyitva van. Brutál kilátás van viszont a parkból. Remélem ezzel le tudok csúszni, mert ez a kamaré vagy mi, kamazé. Viszont ez is olyan, hogy 4-en kell minimum lenni. Ezek mekkora kibaszások már? Hát úgyis beosztanak valaki mellé valószínűleg. Kemény volt. Csak mindig az van, hogy az ember így befordul így hátra, és akkor elbaszódik így az egész. Na mindegy, de jó volt. Ez biztos, hogy nagyon jó volt. Na, itt van ez a csúszda, ami ilyen szerintem rohadt jó lenne, nézzétek meg. Most érkeznek meg. Rohadt jó lenne. De ez ugye csak 2 ember. Most oké, hogy még egy 4-esbe találnak másik ember, de a 2-esbe hát nem hiszem, mert csak 2-esével mennek fel az emberek most, ahogy láttam, ki az a másik. Meg hogy itt ki van írva tényleg, hogy prohibited a kamera. Nem tudom miért amúgy, miért pont itt. Sehol máshol nem volt ilyen prohibited, tehát tiltott. De hát ezt a jóféle csúszdát nem fogjuk most kipróbálni. Brő. Csak az az igazság, hogy furra el vagyok már tévedve. Ezek a dzsungeles kis utcák, ez totál eltévedsz benne. Amúgy ez tök kibaszás, hogy egy csomó olyan csúszda van, amin legalább vagy 2-en ugye, vagy 4-en kell legyetek. Mi vagy, ha olyan magányos hülyék vagytok, mint én, aki videózik. Ez egyedül van. Hát ez szívás. Gondolom általában nem egyedül jönnek ide az emberek. Gondolom én. Most megyünk fel erre a Patong folyó csúszdára, de hát ez is ilyen, nem tudom, 2 vagy 4, de nézzétek meg. Ez elég jó félének tűnik. Tuti nagyon gyors. Have you tried this one before? Yeah, I came here 6 months ago. Mm-hmm. Today we only tried the other one. So it's gonna be good? Yeah. This one? I hope so. And me too. Yeah, I remember. This one is very nice. Mm. And the Tower of Power? Tower of Power is good. Very good too. Yeah. Yeah, probably you just don't see anything because of the water. No, no, I only close my eyes and I hope to be like
To be alive after yeah, that. To be alive. Caminamos hacia tierra. Vamos. Nice to meet you. Nice to meet you. Srácok, srácok, ez mind-mind az a bajom, hogy mindegyik úgy igazából ugyanaz. Ugyanaz, és mondhatni picit unalmasak már, vagy nem tudom. Ugyanaz, lassú, hát nem tudom. Volt pár jó egyébként, de egyébként nem is sajnálom, hogy ezekre nem lehet felmenni, mert erre vártam 25 percet, erre. Azt hittem ez valami brutál lesz. Közben meg most nem rosszból, de mondhatni, hogy egy ilyen semmi volt. Srác így mondogatta, hogy ú, ez de jó lesz, meg minden. Lófaszt. Semmi nem volt. De ez a táj téma, ez nekem még mindig nagyon bejön. Mindig kurva jó. Tényleg nagyon kíváncsi leszek, hogy Thaiföldön is majd így, nem tudom, Chiang Mai-ba, vagy hol lesznek ilyen kis, hát hogy is mondják ezt, ilyen, hát ilyen, nézzek, ez kurva jó. Kiveszek egy halat, azt majd hazaviszem ebédre, megsütöm, vagy mi vacsorára. Na, emlékeztek még erre a csúszdára, erre a óriásira? Na most akkor megnézzük ezt, hogy itt lehet-e csúszni. Ezt nézzétek. Ez nem a gyengéknek való. Kemény lesz. Háj. Na itt voltak azok, akikkel az előbb csúsztam. De mondjuk az nem jó jel, hogyha ők meg visszafele jönnek. Azt jelenti, hogy rohadt nagy a sor. Még így záráskor is. Hát ez gyorsan elment. Mert ebből leveszek esküszöm még egyet. Nézzétek, megy. Hát ez gyorsan ment ez a gyerek, te jó Isten. Milyen segge van a szobornak, te. Már majdnem fent vagyunk. De még kb. 1 millió lépcső. De jók a kilátások. Csak ez a rengeteg lépcső, te... Hú! Jó kondiba kell lenni, hogy ide felgyere. Na hát halljátok. Lecsúsztam amúgy. Azon lecsúsztam. De... Nem vehettem fel. De amúgy nem volt olyan kemény. De jó volt. Alapból se látsz semmi, nem tudod kinyitni a szemed. De azért minden esetre azért ez megér még egy. Ez megér egy misét. Csak mi lát? Majd megpróbálok rá közelíteni, hogy lássátok, hogy csúsznak. De mindent összevetve egyébként szerintem több csúszda van Dubajban, több, meg nagyobb a hely, de nyilván azért is voltának a videónak az, hogy az a címe, hogy a világ legnagyobb csúszdaparkjába jártam. Ez viszont a világ legjobbja, legalábbis annak választották 10-szer egymás után, 10 évben. Szóval ez biztos jelentett valamit, és amúgy tényleg kurva jó, tehát én azt is fegyelembe viszem, hogy ár-érték arányhoz képest, Meg az időjárás, mindent figyelembe véve szerintem ez élvezhetőbb. Jók a csúszdák, jó, hogy nincs iszonyú forróság,
meg olcsó, tényleg full, nem mondom, hogy nem drága szerintem. Kajával minden együtt kihozod, szerintem egy ilyen 30-35 ezer forintból egy napot. Nincsenek olyan nagyon nagy sorok, sehol nem vártam ilyen negyed óránál többet. 20 perc max. De a legtöbb helyen ilyen 5-10 perc volt, még így ennél is, amit ugye nem tudtam még bemutatni, annál is ilyen 5 perc volt. Szóval ez tényleg nem sok. Abierto el uno. Pero solo de uno. El uno es solo de una persona. Y es el único abierto. Na gyerünk! Ó, milyen sötét ez is! Na ezek gyorsak te! Ez gyors volt, csak sötét, sok helyen. Van itt még egy ilyen kobra. Na azt még toljuk meg. Jihá! Jihá! Na ezt nem tudom, láttátok-e? Na ezt nem tudom, láttátok-e, de konkrétan bazeg, elcsúsztam a végéig. De valakit ezt nem megyek. Ez annyira jó volt, esküszöm nektek, ez volt eddig a legjobb. De megyek még egyet, egy utolsót. Még egy kört adunk neki. Hú, a sötétbe kezdés. Hú, de böcsök a szélbe. Hú, és ugratás. Ugrat és... Ez fenomenális. Ez a csúsz, de ez, komolyan mondom nektek, ez fenomenális. Figyezzétek meg, ha itt jártok Tenerife-en, a Kobra. A Kobra nevű csúszda. Amúgy nézzétek meg, ilyen 5 euró körül lehet venni ilyen palacsintákat is. Ilyesmi helyeken, mint ez. És amúgy ez meg a fókáknak a helye. Nézzétek! Á, nem látjátok, de így köpködi fel a vizet. De jó fej! De szóval így összességében ugye szerintem rohadt jó volt ez a hely. Még egyszer mondom, szerintem ez még azt is mondhatom, hogy olcsó. Most figyelj, egész napra jót ettél, jót ittál, jó szórakoztál. 30 ezer forintért Tenerife-n. Szóval igazából én csak ajánlani tudom ezt a helyet. Gyertek el ti is. És hát ki tudja, még hogyha járok valami olyan helyen a világban, ahol van valami ilyen nagyon-nagyon faszak, különleges aquapark, akkor azt is bemutatom. Ki tudja, lehet, hogy ebből lesz egy ilyen, nem tudom. Addig keresgélünk, amíg találunk ennél egy jobbat, nem? Ez kéne is. Ha az megvan, akkor elárulom itt nektek, és ti is kipróbáltjátok. Fú. De most megyek is, mert még egy másik videóhoz fel kell, hogy vegyek pár jelenetet. Szóval még egy utolsó pillantást vegyünk a kapura. Erre a rohadt jó kapura, meg innen is erre a kis épületekre. Képet is vehettek magatokra, úgy látom. 8 euró. 8 euró egy képet. Bye. Szóval még egy utolsó pillantást vetettünk erre a kapura. És hát ennyi volt. Tetszett, akkor iratkozzatok fel, tudjátok, és találkozunk a következő videóban.
Sziasztok! Szeretnél világot látni, de nem tudod, hol kezd neki? Fedezd fel a legjobb úti célokat, tervezz stresszmentesen, és élvezd az utazás minden pillanatát. Segítek megtalálni a számodra tökéletes kalandot, legyen szó tengerparti pihenésről vagy hegyi túráról, mindenben segítek, hogy te csak a felfedezés örömére koncentrálhass. Keresd meg bátran, és kezd meg a következő nagy kalandodat még ma! További információk és kapcsolatfelvétel a videó leírásában.